mint a hó fehér a nyakja, vagy cipője zöld kalapja. Vállán uzsonnás kosár, iskolába újra jár, és a réten erdő szélen. Délutáni napsütésben játszik iskola után. Jó gyerek lett már, Boldizsár, Boldizsár, Pálán Boldizsár. Ennek megvan könyve, és ez elolvaszt minden ezt a egy részt. Azért különleges, mert mások, mert jó kellene volna lennie, de ő rossz. Nézd el, megy és csinál a hajaszka kei bódézet, meg a hajaszka elégei hajaszkát. És figyelj az iskolában, ülj ott a csendesen. Soha többé Boldizsár. Mamám, sohasem. Nehéz és hosszú utat bejártam, féltem és fáztam az éjszakában. De végül minden próbát kiálltam, s a régi ösvét én megtaláltam. Boldizsár Bárány, ez nagyon fontos róla tudni. Egy olyan kisfiú, aki hát a legfontosabb tulajdonsága talán az, hogy rossz csont, de ez neki egy ilyen egyéni jelleme, viszont abban hasonlít a társaira, hogy ő is gyerek, és emiatt neki is nagyon nagy lelke van. A történet elején ő rosszalkodik, kiéli a legrosszcsontabb énjét, és a történet végére pedig kiderül, hogy nem szabad és nem érdemes a társainknak ártani, hogyha ők se ártanak, sőt, ők kifejezetten jó szándékkal vannak felük. Mint a hó fehér a nyakja, van cipője zöld kalapja, vállán uzsonnás kosár, iskolába még se jár, csak a réten erdő szélen. Kerektónál falu végen, meg az erdő hűvösében, futkos koricán, Boldizsár, Boldizsár, Bárány Boldizsár. A Bárány Boldizsár nekem egy nagyon, nagyon régi, nagyon kedves mesém. Amikor ezt kiadták először, az talán pont 57-ben, akkor én még nagyon kicsi gyerek voltam, de egyszer egy karácsonyra megkaptam ezt a könyvet. És utána ez engem így végig kísért az életemben, ez a mese. Se lesz az esküvő, mikor a hol felkel, jövődik a hallajat, készül a hallhelyi fel. Erre húzzad, arra mondjad, azt a rongyot, hely! Csillogjon csak, villogjon csak, mint a sok pikkely! Süti pontné, alepény, úgy várja a bőlegény, Balámannak becsülete, sügér sebessén a neve! A legegyszerűbb fajta mesék közül való, ami egy nagyon egyszerű történet, egy nagyon egyszerű kezdettel és egy nagyon egyszerű véggel, és nagyon, nagyon logikusan van ez felépítve. Pontosan annyi van a történetben, amennyi kell egy ilyen gyereknek ahhoz, hogy megértse, megérintse, és hát reményeim szerint ad valami pluszt és valami kis eligazodást ebbe a nagyon bonyolult világba, hogy az élet nem olyan bonyolult, csak egyszerűen jól kell élni. Na hát ezt a meglepetést, kedves jó Mihály! Mi szél hozta, tanító úr? Milyen is bejárt? Csak kérdezni jöttem, Bárány Bertalan, hogy van a kisbetegünk? Magas láza van? Tudtam, ugye? Éreztem! Nyugodj meg, morbálom! Tanító úr, mondja meg, a keze vagy a lába? A keze? De hiszen a mája fáj szegénynek. A mája. Pulyka Péterrel üzente, hogy magas a lázas, míg fel nem épül egészen, nem jön iskolába. Verses formában írta meg Szabó Magda, és nekünk is jó, a színészeknek is jó verses formában beszélni a színpadon. Valamiért a szövegnek a ritmusa és a dallama az ad egy bájt ennek az egésznek. Zümbe, zümbe, zümbe szépen, most száll haza még egy.
Este moziba megyek, nálam vannak a jegyek. Nem messzi az út hazáig, meg kéne pihenni. Legjobb lesz a tónappartján még keveredni. Ha az ember szeretettel közelít a másikhoz, az rengeteg dolgot megold, mert ugye ez a kisfiú, ez úgy eltévejedik, mint nagyon sok gyerek, azért, mert gyerek. Ne, egyáltalán nem fogja föl, hogy amiket ő csinál, az a számára jó, de nem tudja, hogy ez már számára nem jó. És amikor szembesül ezekkel a dolgokkal, hogy micsoda kárt okozott, és milyen bánatot és szomorúságot okozott másoknak azzal, hogy önmagának örömöt szerzett, az egy nagyon, nagyon nehéz helyzet az ő számára, és mikor éjszaka elindul, hogy jóvá tegye ezeket a bűnöket, amit egyébként sikerül, akkor az egy nagyon nehéz út, és a gyerekek, akik lent ülnek a nézőtéren, a reakcióikból teljesen lehet érezni, hogy ők ezt értik, ezt megértik. Hanem most hát tovább megint az ijesztő sötétben. Suttog már az erdő szája. Hogy megyek a tisztásra? Mit keresek itt az éjben egymagamban, vaksötétben? Mégis hazamegyek én. Haj, de mégse, nem megy. Leragadt a lábam. És megfordul a cipőm. Visz előre bátran. Sokkal közvetlenebbek a gyerekek, mint a felnőttek, sokkal kritikusabbak, hogyha arról van szó, és sokkal lelkesebbek, hogyha valami tetszik nekik. Botlik, aki jár! Így mondtam! Te ne botolj! Érted? Kezet adj rá! Kis jó gyereket már, így? És iskolába indult pár. Látod? Most már megígérte. Ilyen fiúról álmodtam régen. Legyen lelkem én büszkeségem. De rég legény lett, becsüljük érte. Két égi testvér útján kísérte. Suttogják a bokrok, és énekli a szél. Az erdő szorgos népe, ma mind arról beszél, hogy mától nem csatangol, nem a rétre jár. És nem bajom az erdő, bárány oldisán, fölötte bárány felhők az égen, barátja minden fűfa a léten. Rosszul a többé, nem lép a lába, sidában indul az iskolába. Végre itt a reggel, és elsütött a nap, még elborítja a boldog arcokat, mert jól a fordul minden. Jó gyerek lett már, és iskolában.